Sziasztok, képzeljétek el, eldöntöttem, hogy beszállok az internetbe. Na jó, viccelek. Eldöntöttem, hogy beruházok egy ilyen gázos masinába, ami ebben a dobozban van. És itt a csodálatos Dunaparton fogok rajta sütni valami túlélő vacsorát. Mit szóltok hozzá? 1, 2, 3. Na szóval nagy dobozban van egy kis doboz. Nagy dobozban egy kis doboz. És benne egy ilyen elegáns koffer, ami ránézésre törékeny. Olvastam, hogy sok vásárló eleve törve érkezett. De ez egy kivételes darab, mert egyben van. Látjátok, itt van? Ez a márkája, Tiros. Tiros TS266. Na, és akkor kinyitjuk. Wow! Hát ez egy mérnöki csoda. A túlélés legfontosabb eszköze. Készülünk az atomháborúra. Ez egy gyönyörű darab. Az egyik legfontosabb dolog, amit nem mondtam el, az az, hogy mindenféleképp olyat választatok, amilyen gáz elosztós. Tehát a legtöbb kínai szutyok, annak csak egy rózsája van, ami nem ez az apró lukas, és az csak kiengedi a gázt. Ebben az a jó, hogy ez melegíti ezt a, mit tudom én, mi ennek a neve, gázrózsát. Kevesebb gázt használ, viszont eloszlatja őt. Tehát nem ad le, mit tudom én, 500 wattot, hanem csak 400-at, de cserébe sokkal tovább tart egy gázpalack. Szóval vízszintes és szélvédett helyet kell neki keresni. Ez egy tökéletes nem vízszintes hely, viszont szélvédett. Tehát ezt úgy oldjuk meg, hogy keresünk valami tárgyat, amit alá tudunk tenni. Például egy követ. Amikor megvan a vízszintes és szélvédett hely, akkor használhatjuk a dobozát szélvédőnek. Tehát extra szélvédő. Körbe lehet vele tenni. Így. És akkor védi a széltől. A gázpalasznak a behelyezése úgy történik, hogy levesszük ezt a piros bigyulát, ezt itt felnyitjuk, és itt ezt, ahol a bevágás van, ezt oda helyezzük, ahol ez a kis pöcök van. Ha megvan a pöcök, akkor egyszerűen csak rányomjuk, úgy, hogy ezt közben lenyomjuk, és már kész, üzemkész az aparát. Lehajtjuk, és a bekapcsolása teljesen egyszerű, szikrát kap, és már rég is. Fú, nagyon jó, nagyon jó. Na jó, azt most elzárjuk, és előkészítem a túlélő vacsorát. Kezemben a lazacok, amiket most fogtam, és kezdődhet a buli. Szóval ugye a gázpalack már benne van, begyulladt, most gyulladt be, rárakjuk a serpenyőt, kap egy kis olajat. Nagyon jó, hogyha rajta van az olaj, itt látjuk, hogy mennyire ferdén áll a gázsütő. Ez minket most nem érdekel. Rárakjuk szépen a lazacot. Egyik lazac után a másik. A lazacnak ugye megvan a saját zsírja, tehát azt nem szokták olajjal sütni, de most mi így csináljuk, mert szeretjük az olajos dolgokat. Én jobban szeretem így. Kap egy kis borsot. Szokásos meghintés. Ez megmarad a végére a borsnak a másik fele.
el se szokták sózni az olajat, de mivel mi nem vagyunk szakácsok, ezért ez most szépen így meg lesz sózva. Tökéletes. És most így a fél lángon van a sütő. Nem lett teljesen kiegyenlítve, ezért picit mozgatom. Közben nézzétek, hogy milyen idilli tájakon vagyunk. Nagyon jó ez a hozzáadott koffer, amivel gyakorlatilag ilyen szélvédett kis üreget tudunk varázsolni. És akkor most megfordítjuk. Gyönyörű. És most erre az oldalára rászórjuk a maradék borsot. Így. A maradék sót. És a kedvencem az a kapur. Szárított kapurt szoktam így rászórni. Olyan. Szárított kapur az nagyon jó ízt ad neki. Átveszi az olaj, és belemegy a hal részes kék közé. Már ha van ilyen. Na nézzük, hogy áll ez a gyönyörű lazac. Az a helyzet, hogy ez mély hűtve volt, és ki kellett dobnom a sziklára, hogy picit engedjen ki a jég belőle, ezért sokkal jobban át lesz most sütve. Tehát a kívülről úgy látszódik, hogy ez már jó, de belülről ez még biztos, hogy nem jó. Mindig a biztosra kell menni az ilyen hal, hús, hogy nehogy bármiféle fertőzés kapjon az ember. Közeli kamerát kérek szépen. Közelít arra. És akkor biztos ezt is széthúzzuk, belenézünk. És igen, még látható, hogy sajnos belül még fagyos. Ezért picit szétnyitom, hogy jobban látszódjon. Igen, nem fogom széttrancsírozni, tehát ez nem egy smash, vagy mi a tököm lazac, hanem csak egy rendesen átsült lazac. És most megfordítom óvatosan. Igen, a sercegés az várható volt. Ezt is fordítom. Így a vége felé járunk, akkor megkapja a maradék sót. A maradék borsot. És még kap egy darabot ebből a nagyon finom szárított kapurból. Így tetejére. Ez már az olaj az illatával így csodálatosan éhes lesz az ember. Nem találok szavakat, tökéletes. Ennek ilyenek kell lenni.
Jó, készen is vagyunk. A sütőt azt úgy zárjuk el, hogy itt az off állás. Egyszerűen odahajtjuk, és az ki is kapcsolt magától. Elzáródott. Jó, és akkor készítjük a desszertet, a palacsintát. Palacsinta sütő verseny. Mennyi idő alatt készül a palacsinta? És akkor ugye eltelt a mágikus 30 másodperc, ami annyit jelent, hogy az egyik oldal az készen van. Picit lusta voltam. Sül ez is szépen. És majd a videó végére majd összevágom, hogy hány gram gáz fogyott ebből a palackból, mert beüzemelés előtt lemértem. Lehet, hogy egész hétvégén lehetne sütni ez egy palackkal. 1 perc 14, 1 perc 15, 1 perc 16. Hát, és én így szeretem, tehát ez már jó is lesz. Így kivesszük ide. Átlagosan 1 perc, 30 másodperc kell egy palacsinta kisütéséhez. Ez most picit ilyen hiányos lett, ugye ez amikor nem elég a tészta. Szóval kész lett a palacsintasütés, hogy hát ugye ez egy félnek számít, hogy ez számít egy felesnek. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Oda nézzetek. Mikor sütöttetek folyóparton palacsintát? Most komolyan mondom. Próbáljátok ki, hát ennél nagyobb élmény nincs is. Gyönyörű idő van, de hát most kezdődik ám a palacsintávés. Szóval azok után, amit láttatok, ne lepődjetek meg, hogy embereket láttok majd fekete kofferrel sétálni a folyó partján, vagy a tenger partján. Azok az emberek nagyon okosak és nagyon intelligensek, és túlélhetnek akár egy atomkatasztrófát is. Ez volt a reklám helye, de mivel nem mondjuk el, hogy hol lehet kapni, ezért, na, sziasztok! Fekete koffer. Fekete koffer. Fekete koffer. Most vagyok követésen, mi? Most vagyok követésen? Igen. Hogy követitek a fekete koffert? Mindenki akar egy fekete koffert. Lehet föl. Jó. Na jó van, sziasztok! Ahogy az apparátnak a dobozán láthatjuk, a gyári fogyasztás az 120 g/óra. Itt nálam a 6 darab palacsint és az egy pár lazacnak a sütés az 16 perc, 50 másodpercet vett igénybe. A fogyasztás az 49 g volt. Tehát ez az alapján a számított tényleges fogyasztás az nem 120 g/óra, hanem jóval magasabb, körülbelül 175 g/óra. Egy palackban körülbelül 227 g nettó gáz van.
Azt ismét említem, hogy a lazacunk az nem volt teljesen kiengedve, szóval egy teljesen kiengedett lazacnál valószínűleg sokkal kevesebb lesz a sütési idő.